Jó reggelt kívánok, ez az ATV híradója 6 órakor. A paksi bővítés összes beszerzésének a felfüggesztésére szólítja fel a kormányt az Európai Bizottság, amely azzal érvel, hogy Magyarország megsértette a közbeszerzésre vonatkozó uniós szabályokat, amikor pályáztatás nélkül adott megbízást az orosz Rosatomnak. A Brux Info szerint a bizottság ma hivatalos felszólító levelet is küld. Erre a kormánynak 2 hónapja lesz reagálni, majd ezután döntenek arról, hogy induljon-e kötelezettségszegési eljárás. Lázár János a Népszabadságnak már meg is erősítette, hogy tud a döntésről, de nem aggódik, mert ahogy mondta, a kormány birtokában van egy papíros, amelyet José Manuel Barroso volt Európai Bizottsági elnök írt alá 2014. januárjában, és enélkül nem tudták volna megkötni a szerződést. Bomba fenyegetés miatt megszakította útját az Egyesült Államokban az Air France francia légitársaság 2 utasszállító járata. Az egyik Washingtonból, a másik Los Angelesből indult Párizsba, adta hírul az amerikai és a kanadai média. Mindkét repülő idő előtt még Amerikában biztonságosan földet ért, és az utasokat kiszállították. Elmaradt a német-holland meccs biztonsági okokból. A meccset a tervek szerint megnézte volna Angela Merkel német kancellár, aki a pénteki párizsi terrortámadások után ezzel is demonstrálni szerette volna a terrorizmussal szembeni elszánt küzdelmet. A Spiegel online hírportál szerint a stadion környékén láttak egy terrorcselekmények elkövetésére kész, iszlamistaként számon tartott embert. Rendkívül szigorú biztonsági intézkedések között viszont megtartották az Anglia-Franciaország barátságos meccset a londoni Wembley stadionban. A szurkolókat felfegyverzett rendőrök várták a bejáratoknál. Az iszlám állam terroristái pszichopata szörnyek, így fogalmazott John Kerry amerikai külügyminiszter Párizsban. Közben katonai segítséget kért Franciaország az uniós tagállamoktól az iszlám állam elleni harchoz. Az unió alapszerződésének azt a cikkeit hívta segítségül, amely alapján, ha egy tagállamot fegyveresen megtámadnak, akkor a többi tagország köteles mindenben segíteni. Az uniós országok egyhangulag támogatták a francia kérést, ezt pedig a francia védelmi miniszter nagy jelentőségű politikai aktusnak nevezte. Már 2 szabadlábon lévő gyanúsított van a párizsi merényletekkel kapcsolatban. Az elsőt Belgiumban keresik. Salah Abdeslam a terrortámadások egyik feltételezett elkövetője. Belgiumban 2-esről 3-asra emelték a terrorfenyegetettség szintjét. Megszólalt a feltételezett elkövető öccse is. Felszólította bátyját, hogy adja fel magát. Csak nem 130 helyen tartottak házkutatást a francia hatóságok mára virradóra, és 10 embert vettek őrizetbe. Hivatalos közlések szerint a razzia nincs közvetlen kapcsolatban a pénteki merényletekkel, inkább megelőző jellegű, csak úgy, mint a tegnapi, amikor fegyvereket is lefoglaltak a hatóságok. Újabb fejlemény, hogy ezt a sötét Renault-kliót is összefüggésbe hozzák a támadásokkal. A belga rendszámú autót a terroristák használhatták. Párizs 18. kerületében bukkantak rá. Ellenőrizték, hogy nincs benne robbanószer, majd elvontatták további vizsgálatokra. Javában vizsgálják a Salah Abdeslam által kivett hotelszobákat is. A merényletek főgyanúsítottja 2 szobát vett ki Párizsban, nem sokkal a vérengzés előtt, vagyis a terroristák itt készülhettek a támadásokra. Sajtóhírek szerint injekciós tűt, drogot és a támadók DNS mintáit is megtalálták a helyszínen. A belga rendőrség egyébként újabb körözést adott ki a 26 éves Abdeslam ellen. Ahogy írták, a szökésben lévő terrorista veszélyes és fegyver lehet nála. Tegnap felröppent a hír, hogy Abdeslamot elkapták Brüsszel Molenbeek nevű kerületében, ahol a belga rendőrség nagyszabású razziát tartott. De később kiderült, hogy senkit nem vettek őrizetbe. Egyes hírek szerint még egy támadó lehet szökésben, aki együtt utazott a támadások helyszínére Abdeslammal és annak fivérével, aki később felrobbantotta magát. Vádat emeltek viszont 2 fiatalember ellen, akik szombat hajnalban visszahozták Párizsból Brüsszelbe Salah Abdeslamot. A lakásukon muníciót és bombagyártáshoz szükséges vegyi anyagokat is találtak. Abdeslamék környezete szerint semmi nem utalt arra, hogy a fivérek, köztük Salah, radikalizálódtak volna. Nem volt egy iszlamista fajta fiú, divatosan öltözködött, szakállt sem növesztett. Okos volt, rendesen járt iskolába, nagyon meg vagyok döbbenve, mondta egy szomszéd Molenbeekben. A belga hatóságok úgy döntöttek, elhalasztják a Belgium-Spanyolország barátságos labdarúgó mérkőzést.
Valós és lehetséges fenyegetés érkezett, bár nincs konkrét helyek vagy emberek elleni támadás előkészületéről információnk, mondta a belga belügyminisztérium válságközpontjának szóvivője. Franciaországban közben 115 ezer rendőrt, csendőrt és katonát mozgósítottak. Párizs katonai támogatást kért az Európai Unió tagállamaitól az iszlám állam elleni harchoz, amely magára vállalta a pénteki támadásokat. A francia kormány cáfolta, hogy a titkosszolgálatok hibája vezetett volna a 129 halottat követelő merényletekhez. Közben megdöbbentő felvételt tett közzé a Daily Mail. A 7 éve készült videón egy csoport muszlim fiatal megfenyegette a terrortámadások egyik célpontjának, a Bataclan klubnak a tulajdonosát, amiért Izraelt támogató rendezvényt szerveztek. Interjú közben érte dróntámadás az Al-Qaida terrorszervezet egyik parancsnokát. Egy szíriai újságíró készített éppen interjút az Al-Qaida helyi alszervezetének, az Al-Nusra frontnak az egyik parancsnokával, amikor egy harci drón mindkettejükkel végzett. Elhalasztják a jövő évre tervezett nemzetközi repülőnapot és haditechnikai bemutatót, így döntött a honvédelmi miniszter. Sivicsko István ezt azzal indokolta, hogy a megváltozott biztonságpolitikai körülmények közt a magyar honvédség feladatai jelentősen megnőttek és kibővültek. Közleményükben azt írták, hogy az ország védelménél jelenleg nincs fontosabb ügyünk, és most minden erőnkkel erre kell koncentrálnunk. Készül viszont a Magyar Honvédség egy bemutatóval a 2016-os Red Bull Air Race rész magyarországi futamára. A terrorizmus elleni harc nem mosható össze a menekült kérdéssel, még Magyarország esetében sem, ezt mondta a német külügyi államminiszter az uniós országok szakminisztereinek brüsszeli tanácskozásán. Michael Roth azt mondta, hogy az Európai Uniónak Magyarországon is érvényesítenie kell a jogállami előírásokat a migránsok tekintetében. Európának egységesnek kell maradnia, hiszen ha ez a támadás az európai értékek ellen történt, akkor ezeket az értékeket meg kell védeni. Michael Roth a menekült kérdésről azt mondta, hogy továbbra is a szolidaritásnak és a humánumnak kell vezetni a döntéshozókat. Sem migráns, sem más kérdésben nincs az Unióban Magyarországgal kapcsolatosan a jogállamiságot megkérdőjelező álláspont, az Európai Bizottság néhány hete nyilvánosságra hozott közleménye szerint jelentette ki Brüsszelben Takács Szabolcs, a miniszterelnökség Európai Uniós ügyekért felelős államtitkára. A magyar külügyminiszter szerint megdöbbentőek és sokkolóak azok az uniós politikusi nyilatkozatok, amelyek nem tudják levonni a megfelelő következtetéseket a párizsi eseményekből. Ezt Szijjártó Péter a palesztin hatóság területén mondta, miután a palesztin külügyminiszterrel tárgyalt. Szijjártó Péter szerint az európai politikusok egy része még mindig nem ismerte fel, hogy biztonsági kockázatot jelent az, hogy a határok ellenőrizetlenek, és hogy újabb százezrek érkeznek ellenőrizetlenül Európába. Ha fenntartják ezt a politikájukat, fenntartják az ellenőrizetlen határok politikáját, akkor tovább növelik a biztonsági kockázatot Európában, újabb veszélyt hoznak Európára, tekintettel arra, hogy újabb százezrek ellenőrizetlen és szabályozatlan beáramlására adnak lehetőséget Európában. Elbukott az Alkotmánybíróságon a kvesztorkártalanítási törvény, mert a bíróság szerint a jogszabály diszkriminatívan határozza meg a megsegítettek körét, és aránytalan terhet rótt a szabályosan működő pénzintézetekre. A károsultak most új törvényt és teljes kártalanítást követelnek. Az ellenzék a Nemzeti Bankot hibáztatja, a Fidesz pedig a bankokat. Hangosak és mérgesek. A kvesztor károsultaknak korábban azt ígérték, hogy 30 millióig kártalanítják őket, sokan azonban arra panaszkodnak, hogy még ennek a töredékét sem kapták meg. Elnézték, hogy olyan folytatólagos csalás történhessék, nyilvánvalóan az állami felügyelet szeme láttára, vagy éppen súlyos következményekkel járó szemhúnyása következtében, amely példátlan és soha be sem következhetett volna, ha nincs semmiféle kormányzati összefonódás.
Az Alkotmánybíróság 8-6 arányban döntött a jogszabály megsemmisítése mellett. Lenkovics Barnabás, a testület elnöke az MTI-nek azt mondta, a kisbefektetőknek tudomásul kellene végre venniük, hogy a broker cégek befektetési szolgáltatók által ígért nagyobb hozamok nagyobb kockázattal is járnak. Az MNB-nek pedig azt üzente, az államnak még többet kell tennie azért, hogy a pénzügyi felügyeleti munka szakmai színvonala emelkedjen. A kormány nem reagált a döntésre. Én erre nem vagyok fölhatalmazva, hogy ezzel kapcsolatban nyilatkozzak, én is néhány perce értesültem a e-mailjeim között. A Fidesz a bankokat okolja a történtekért. A pénzintézetek akasztották meg a kártalanítási folyamatot azzal, hogy az Alkotmánybírósághoz fordultak. Az Alkotmánybíróság döntése azonban korán sem adott mindenben igazat a bankoknak. Az MSZP az MNB-vel fizettetné ki a károsultakat. A jegybanknak vállalnia kell mind a közjogi, mind pedig a pénzügyi felelősséget a 30 ezer ügyfél kárának rendezése ügyében. A Jobbik pedig továbbra is a kormányzati összefonódásokra kíváncsi. Nyitott kérdés marad a mai napig, hogy vajon a Questor ügy kirobbanásakor a kormány tagjai, vagy a kormány oldalhoz tartozó politikusok és családtagjaik vettek-e ki pénzt a Questorból, vagy pedig nem. Az Alkotmánybíróság hangsúlyozta, hogy maga a kárrendezés nem alaptörvényellenes, ezért a jogszabály átdolgozását kérték. A vs.hu szerint ezt a munkát a kormány már el is kezdte. Az országgyűlés többsége támogatta, hogy időszakonként felülvizsgálják a haszonbérbe adott termőföldek bérleti díját. A 2013 előtt kötött haszonbérleti szerződések bérleti díját azonban nem emelhetik meg egyoldalúan a privatizáció után az új földtulajdonosok. Ehhez nem volt meg a kétharmados többség a parlamentben. Időszakonként felül lehet majd vizsgálni a termőföldek bérleti díját, így a bérleti díjat a tulajdonosváltást követő 90 napban, ezt követően pedig 3 évenként lehet megemelni. Nem volt meg azonban a kétharmad a parlamentben a csak Lex Simicskaként emlegetett törvénymódosításhoz. Ez azt jelenti, hogy a 2013 előtt kötött haszonbérleti szerződések bérleti díját egyoldalúan nem emelhetik majd meg a leendő földtulajdonosok. A Fidesz szerint a teljes ellenzék a magyar gazdatársadalom ellen fordult. Jól látszik, hogy az ellenzéki pártok abban érdekeltek, amit egyébként ez a törvényjavaslat szeretett volna megváltoztatni, hogy a gazdák meg tudják emelni a bérleti díjat, nem az egekig, mint ezt sok helyen halljuk, hanem piaci szintre. A szocialisták nem védik az alacsony bérleti díjakat, de a Fidesz azt akarta, hogy minden korábbi bérleti díjat megemelhessen az új tulajdonos. Miután nincs Magyarországon bérleti díj plafon, szemben mondjuk ellentétben Franciaországgal például ott van, ezért egy nagyon-nagyon brutális bérleti díj rendszer jöhetett volna létre, ami rettentő káros lett volna, és meg kell mondjam, leginkább a fogyasztók szempontjából, mert ezt valakinek ki kellett volna végén fizetni. A Jobbik azért nem támogatta a sarkalatos rendelkezéseket, mert azt szeretnék, hogy ne a banda háború, hanem adófizetői érdekek érvényesüljenek. Egészen elképesztő állapotot próbált meg előidézni a Fidesz azzal, hogy 25 éven keresztül nevetséges bérleti díjakkal adták egyébként oda az állami földet a barátaiknak, mind a szocialista kormányok, mind egyébként a fideszes kormányok, és érdekes módon most, hogy már nem az állam kezébe lesz ez a termőföld, mert ugye privatizálják, egyből érdekes lett számukra, hogy mennyi is ez a bérleti díj. Ellenzéki pártok az Alkotmánybíróságtól kérték az állami földek eladásának részleteit szabályozó kormányi rendelet, illetve kormány határozat megsemmisítését visszamenőleges hatállyal. Arckép profilokat tartalmazó országos hatósági nyilvántartás készül. Erről és ehhez egy arckép elemző rendszerről döntött a parlament. Az arcképek elemzésének a törvény szerint összesen csupán 2 oka lehet. Egyrészt az, hogy ismeretlen embereket tudjanak azonosítani. Másrészt, hogy személyazonosságot ellenőrizzenek. A jogosult szervek pedig csak is ügyhöz kötötten kereshetnek a tárolt profilokban. A belügyminiszter szerint a fő cél, hogy bűnelkövetőket tudjanak azonosítani, illetve fényderíteni okmányhamisításra. Majtényi László korábbi adatvédelmi biztos szerint azonban az új törvény veszélyes, és vélhetően a világon sehol sincs olyan rendszer, mint amelyet a parlament elfogadott. Egy autoriter hajlamú állam és a modern technológiának az összekapcsolása az különleges veszélyt jelent a polgárok szabadságára. Tehát ugye mindig nagy kérdés az, hogy nem megy-e túl a felhasználás, akár a titkosszolgálatok tekintetében, akár egy rendőri eljárásban, vagy akár
ad abszurdum valamilyen politikai cél érdekében, azon a törvényben egyébként meglévő határokon, amely egyébként maguk a törvényi határok is már messze túl vannak azon, amit egy alkotmányos államban igazából meg lehetne engedni. Minden tizedik gyerek koraszülöttként jön a világra Magyarországon. A Sotel Szülészeti és Nőgyógyászati Klinikájának igazgatója szerint ezen 20 éve nem sikerült változtatni. A koraszülöttek világnapján rendhagyó kiállítás nyílt a pesti Vigadóban. Olyan képeket állítottak ki, amelyeknek gyermek hősei túl korán és sokan sérülten jöttek világra. Ahány kép, annyi gyerek és a korai születés fájdalmasan feldolgozható nyomai. Ennek a kiállításnak a képei ezért nem csak a művészi teljesítmény miatt fontosak. Hanna 24 hétre született, 2010 nyarán, 72 dekával, 10 naposan agyvérzést diagnosztizáltak nála, és hazaengedést követően ezért kerestük meg a Gézengúz Alapítványt, hogy a korai időszaktól megfelelő ellátást kapjon. Hanna már csak nem teljesen gyógyult, de még hidroterápiás kezelésre jár. A Gézengúz Alapítvány 25 év alatt már egy városnyi gyereket látott el. Évente 2500 család kér segítséget tőlük. Tulajdonképpen ez egy gyászfolyamat. Meg kell érteni, hogy akit vártak, egy egészséges időre született baba, esetleg korábban érkezik, vagy éppen sérüléssel érkezik. Ennek van egy lelki folyamata. Nagyon fontos, hogy a szülők ezt az elfogadást minél rövidebb úton megtegyék. A koraszülöttek kórusában a legidősebb már elmúlt 20 éves. Nálunk minden tizedik gyerek a vártnál korábban születik. Borsodban azonban kétszer annyi a koraszülött, mint Győr-Sopronban. Néha duplája is az észak-kelet-magyar régióban a koraszülés frekvencia, mint egy egyébként nyilván jobb gazdasági körülmények között élő nyugat-magyar régióban. Amiatt is sok a koraszülött, hogy egyre többen csak a 40. évük közelében szülnek. A mesterségesen született gyerekeknél is nagyobb ez a veszély. Az viszont kevésbé közismert, mondja a professzor, hogy egy olyan nőnek nagyobb valószínűséggel lesz koraszülött gyereke, ahol a nagymama a fogantatás idején dohányzott. A koraszülöttek világnapján kivilágították a Lánchidat és az óriás kereket a belvárosban az Erzsébet téren. A lila színű fényekkel kívánták felhívni a figyelmet a koraszülés probléma körére. Charlie Sheen HIV-fertőzött, ezt maga az 50 éves hollywoodi színész jelentette be élőadásban egy amerikai műsorban. A Szakasz vagy a Két pasi meg egy kicsi című filmek főszereplőjénél 4 éve diagnosztizálták a betegséget. Sheen azt mondta, nem tudja, kitől kapta el a kort. Most azért állt a nyilvánosság elé, mert többen megzsarolták azzal, hogy beszámolnak a sajtónak az állapotáról. Elárulta, dollármilliókat fizetett a zsarolóknak a gyerekeinek félretett alapokból. A színész azt mondta, minden partnerével közölte, hogy HIV-fertőzött. Orvosa szerint Sheen valószínűleg nem fertőzött meg senkit. Macskák zavarták meg, vagy dobták fel a G20-ak csúcs találkozóját. Vasárnap és hétfőn a törökországi Antaliában találkoztak a nagyhatalmi vezetők. A politikusok színpadra lépése előtt azonban váratlan vendégek is érkeztek. A csúcs találkozón ott volt a többi közt az amerikai, az orosz és a kínai elnök is, vagyis a biztonsági intézkedések maximálisak voltak. De azért a cicák gond nélkül feljutottak a színpadra, ott körülnéztek, megszaglázták a virágokat, majd amikor látták, hogy itt semmi érdekes nem történik, távoztak. A híradónak vége, de már is kezdődik a világhíradó, várom vissza önöket.